Én mérnökként évekig küzdöttem azzal, hogy úgy éreztem ilyen üzleti környezetben, hogy túl mérnökien gondolkodok. Most így hallgatva Liviának, Péternek az előadását, pedig úgy éreztem, hogy már nem vagyok eléggé szakember, de azért megpróbálok megküzdeni mindenképpen a feladattal, és nagyon klassz itt lenni, úgyhogy megtiszteltetés közöttetek. Az egész AI-ral kapcsolatban van egy kicsit egy olyan érzésem, meg ugye a machine learning-gel, nem tudom, másnak is megvannak ezek a drogbáros sorozatok, hogy kicsit úgy van az AI-jal, úgy vesznek AI-t a cégek, mint régen a mexikói drogbárok tigrist, hogy hát én nem igazán tudom, hogy mire jó, de mindenki másnak van, ugye? Tehát, hogy valahogy így kell erről gondolkozni. És hát tényleg nem poénkodni akarok csupán. Tavaly a GITEX-en kim voltunk a magyar pavilonnal Dubájban, és hát mindenben mesterséges intelligencia van, legalábbis úgy tűnt, volt arra is idő azért ott körbenézni, a felmosóronytól kezdve a kávéfőzőig, az optikai kábelvizsgálati szoftverig, mindenben ugye AI volt, és ezzel mindenhol a csapból is ez folyik. Ehhez képest egy kicsit más megközelítés, és nekem így közelebb áll a gondolkodásomhoz. Szintén ez idén volt, március 8-án, hát pedig van 3 lányom és egy feleségem is, úgyhogy nőnapon ennek ellenére szégyengyalázat, de éppen Cupertinóban voltam, és ott a Babak Rasolzadekkal beszélgettünk, ő egy AI lead az Apple-nél, sajnos az Apple nem ügyfelünk, de a Babakot már több mint 10 éve ismerem, a Meltwaternek ez egy vezető ilyen media intelligence cég volt, akkor ő volt ennek az ilyen data science direktora, azóta ismerjük egymást, akkor már dolgoztunk mi a Meltwaterrel. És az egyik legérdekesebb dolog, amit mondott, nagyon inspiráló volt az egész beszélgetés, ott az Apple-nek ott van az 1-es számú boltja, ugye a központ mellett, meg egy kis kávézó, és azt mondja, hogy ugye mindenki azzal foglalkozik, hogy hát hogy mikor fogja az emberi intelligenciát elérni az AI, de mi van, hogyha inkább azon gondolkozunk, és egyébként nem mondta el, mert mondta, hogy azt nem mondhatja el, hogy ő éppen mivel foglalkozik az Apple-nél, de hogy mi van, hogyha inkább azokon gondolkozunk, hogy olyan dolgokat csináljunk meg az AI-jal, amire egyetlen ember sem képes. Tehát, hogy sokkal érdekesebb ilyenek gondolatokon, vagy ilyen irányba irányítani a gondolkodásunkat, akár mérnökként is. És ugye egy példát mondva rá, már most is nagyon elterjedt nyilván a radiológiában ugye a különböző ilyen képalkotás, és aztán akár mesterséges intelligencia, akár más, ugye machine learning és más eszközöknek a használata arra, hogy képeket elemezzünk, ugyanis a legjobb radiológus sem képes arra, hogy mondjuk egy olyan daganatot néz, amiben több száz kis szélszórt részből áll, és azt mondjuk annak a 2 felvételét, mondjuk havonta, havi bontásban, vagy ahogy készülnek ezek a mérések, ő azt összehasonlítsa. Mit tud tenni egy ember? Hát összehasonlít néhányat ezek közül, ugye egy gépi megoldással viszont az összeset össze lehet hasonlítani. És azt mondja Babak, hogy használd inkább arra az AI-t, amikor nem is annyira feltétlenül a minőség a legfontosabb kérdés, hanem a mennyiség, amit egy ember nem tud megcsinálni, csinálunk olyan dolgokat. Azért is így van ez, amiről még beszélgettünk. Nem tudom, hogy itt ugye akkor nagyrészt ki az, aki mérnök itt a teremben egyébként. Azért igen, itt elég magas a 1 négyzetméterre eső mérnököknek az aránya, hogy ha így elolvassátok a Wikipédiából az intelligencia meghatározását, akkor most ugye egyik, amit legtöbben AI-nak mondanak, ugye az a LLM-ek, ugye nyilván ez csak egy pici része az AI-nak, de mégis ezek közül szerintetek hány jellemzőt mutat az LLM-ek ezek közül? Ki mondja azt, aki azt mondja, hogy mindegyiket? Ugye absztrakció, logika, megértés, öntudattanulás, ugye senki nem mondaná. Egyet legalább mutat ezek közül valamelyik? Azért remélem, hogy azért egyet biztos, esetleg 2, ki az, aki azt mondja, hogy 2 is mutat, ki az, aki azt mondja, hogy 3 is, 4. Hát ugye egyre jobban levesszük a kezünket, és azon gondolkozunk, hogy nem intelligensebb már az LLM most is, pedig hát ugye milyen rengeteg adattal tanítjuk. És akkor ebbe a körbe meg ezt viszont elmerem mondani, mert máshol meg ezt nehezebb egy kicsit, hogy ugye azt mondjuk, hogy hát rengeteg adattal tanítjuk az LLM-eket, 2x10 a 13. bájtnyi szöveggel tanítják be. Ennek elolvasása egy ember számára 100 000 évbe tellene, úgyhogy nem javaslom senkinek, hogy nekiálljunk, mert hamar belehalnánk. Ugye azt mondjuk, hogy hát ez rengeteg, ez óriási adatmennyiség. Na most ehhez képest a látás annyival nagyobb sávszélességű folyamat, hogy kb. 20 megabit per másodperc adat érkezik a szemünkbe a látásunkon keresztül,
És most kapaszkodjunk meg, egy 4 éves gyerek, vagy egy gyermek 4 éves koráig, amit ébren töltött, csak azt az időt nézzünk, akkor egyszer 10 a 15-en bájtnyi információval trénelte a saját agyát, ami pontosan 50-szer akkora adatmennyiség, amivel a legokosabb LLM-eket eddig tanították. Ugye a vizuális észlelésnek az adat sávszélessége 1,6 milliószor nagyobb, mint az írott szövegnek, úgyhogy ennyivel ezért okosabb egy 4 éves sok szempontból, mint a legokosabb LLM is, és ezért nem intelligensebb. És ugye a szövegben is van redundancia, de a képi világban még több, és ez nagyon is kell ahhoz, hogy a gépi tanulás, vagy a felügyelet nélküli tanulás létrejöhessen. És azzal is számolni kell, ezt mondja szintén Jan LeCun, hogy az emberi tudásnak, ami miatt mi intelligensek vagyunk, a nagy része az érzékszervi, és valahol nem is tudom, hol jött szembe pont egy ilyen cikk, hogy a robotikában pont ez egy nagy kérdés, hogy amikor azt mondjuk, hogy mondjuk azt mondanánk egy robotnak, hogy tedd be ezt a gépet a virág mögé, hogy akkor hol van az a mögé? Hogy az micsoda, meg hogy amit mi tanulunk, amikor látott neki, ugye 4 gyereket láttam fölnőni, ahogy egy kisgyerek vizsgál valamit, az egyszerűen elképesztő, ahogy megtud dolgokat a világról. És azt mondja Jan LeCun, hogy igazából a nyelv az csak habatortán, és a maga a világ az pedig az a torta, és ahhoz, hogy tehát valódi érzékszervi információk nélkül igazi intelligenciát nem lehet létrehozni, emberi szintű mesterséges intelligenciát olyan értelemben, amit mondtuk. Ezzel együtt persze igaz az, amit Lívia is mondott, hogy koherens és értelmes emberi szövegek előállítására most is alkalmas, de azért egy kicsit ez a filozófia, én úgy is mondanám, hogy az intelligencia ilyen értelemben a mi fejünkben születik meg, tehát mi értelmezzük, az egy jó szöveg, az értelmes és jól jön létre, nem feltétlenül azért, mert maga annyira intelligens lenne. Meskó Bertalant, nem tudom, hogy ki ismeri Meskó Bercit, ő egyetlen medical futurologist, nem tudom, őt kitalált egy ilyen szakmát saját magának, Berci sok mindent kitalált, mert egy nagyon tehetséges fiatalember, és ő mondja ezt, vagy osztotta meg a LinkedIn-jén pár hónapja, hogy a JAMA Journal of American Medical Association szakfolyóiratban tették közzé ezt a kutatást, hogy mennyire problémásak az ilyen nagynyelvi modellekkel generált összefoglalók, hiszen azt találták, hogy nagyon változékonyak, nem ugyanazt az eredményt adják, többször futtatjuk őket. Aztán ha nagyon picit megváltoztatjuk azt a kérdést, ahogy azt az összefoglalót legenerálnánk, akkor teljesen más, vagy legalábbis befolyásolják a kimenetet. És aztán az, ami még félelmetesebb, mert egyébként, ahogy az LLM-ek fejlődnek, valószínűleg egyre jobban meg is fogunk bennük bízni, hogy még az első olvasásra nagyon pontosnak tűnő összefoglalók is valójában fontos, klinikai hatással bíró hibákat tartalmaztak, és nem voltak teljesen pontosak. Úgyhogy nagyon kritikus egy ilyen dolog, ahogy Mark Twain is mondta, ugye egészségügyi könyvek olvasásakor különösen fontos óvatosnak lenni, hiszen egy elírás miatt, vagy egy nyomdahiba miatt meghalhatsz. Hát ugye az LLM-ek elég sok szöveget állítanak elő. És azzal is számolni kell, ez szintén egy konferencián hangzott el egy nagyon komoly data scientist szájából, hogy ez az egész szöveges terület azért ismeretlen a data scientistek számára. Hogy mennyire sok probléma van, erről sokfelé lehet olvasni, és részletesen nem mennék bele nagyon ebben, de hogy a halucinációt, ezt ugye nagyon sokszor beszélnek erről. Egyébként itt ilyen szűk körben teltek ilyen vallomást. Mi azt hittük, hogy például az egyik megoldás erre, ugye ez a regek, ez az, hogy előbb kikeressük a kontextus, és aztán legeneráljuk, akkor ezzel megoldottuk ezt a problémát, tehát ez a rossz irány van, hogy nincs megoldva ezzel a probléma, ez nagyon-nagyon lecsökkenti, de gyakorlatilag a végletekig megmarad, tehát hogy kellően sok próbálkozás után mindig lehet hülyeséget kérni egy LLM-től. Aztán bemeneti problémák vannak, sokszor nem kiszámítható, ezt már mondtam, van ugye nyilván ez minden machine learning alapú dologra igaz, hogy van bias, a tréning adatoknak van levő biasek miatt azok vissza is jönnek, és sztereotípiákat tükrözni. Egy csomó biztonsági probléma van, amiről ezzel most kezdenek nagyon sokan foglalkozni, amiket nem olyan egyszerű megoldani, ilyen ellenséges promptolás, vagy akár LLM-be be lehet ellenséges kódot juttatni, tehát azért nagyon, nagyon komoly problémák vannak, illetve hát nem is beszélve, ugye itt mérnöki körben technikai kihívások, mennyire hibatűrő, mennyire skálázható. Nagyon üdítő volt hallani egy másik
konferencián az OTP AI vezetőjét, hogy bizony, ugye most mindenhol a csapból is az elelemek folynak, és mondta, hogy egy 24 millió ügyféllel rendelkező bank esetében ők nagyon-nagyon kevés dologra tudják az elelemet használni. Mi lehet ennek az oka? Az energiafogyasztás többek között, tehát olyan brutális energiafogyasztása van egy elelemnek, és ha mondjuk akár csak 1-2-5-10 millió adatra akarsz lefuttatni egy elemet, hát azért good luck, tehát hogy azért ott komoly problémák merülnek fel, tehát egy csomó más megoldás is szóba jött ilyenkor. Nyilván ezekre vannak már megoldások, amelyek mindannyian olvashatunk, ugye amit mondtam, ez a REG, amikor ugye az elelemek képességét retrieval-lel, kereséssel ötvözzük, ugye amikor egy belső, akár amit itt hallottunk példát is, az SAP-nál és máshol is, amikor ugye a belső tudásbázist először kikeressük a megfelelő kontextust, és azt etetjük meg az LLM-mel, és abból kérünk egyfajta választ, ami nyilván mondom drasztikusan lecsökkenti, de azért nem szünteti meg ezeket a problémákat. Lehet azért finom hangolni, tanítani ezeket az LLM-eket. Nyilván maga az is, ezt el szoktuk mondani cégeknek, hogy akár itt is az említett Llama 3 is, hogy jönnek ki az újabb és újabb, akár on-prem, tehát saját szerveren futatható megoldások is, tehát generációról generációra ezek egyre jobbak, tehát érdemes nekiindulni úgy is, hogyha még most nem tökéletes. És érdemes azt is megtanulni, így az utolsó ebből, hogy a hibával együtt kell élni. Tehát ugye elhangzott az előbb egy megoldás, vagy a Livia előadása, vagy 91%-os megoldás lett. Hát azért, amikor megmérünk egy témát ilyen szövegbányászat területén, és emberekkel, és több tesztelőt összehasonlítunk, hát ott is nagyon nehéz. Illetve ott se lesz 100%-os megoldás, és van egy még rosszabb hír, hogy akár 2-3 tesztelő is összehasonlítja, az emberek sem fognak 100%-ban egyetérteni egymással, tehát igazából ilyenek nem is léteznek. Valójában maximum, valaki úgy mondta, bocsánat, minden IBM-estől maximum IBM-es prezentációkban léteznek 100%-os megoldások. És fölmerül az is, mert igen, ezzel mi is találkoztunk, pont egyik ilyen EMI Expós, most mindenki ugye erről beszél, és mindenki AI szakértő lett. Pont előttem, aki a színpadra jött, egy fiatalember azzal kezdte az előadását, hogy hát fél évvel ezelőtt még egy marketing ügynökségnél dolgoztam, de most már ugye AI szakértő vagyok, és ugye a futball szakértők után most az AI szakértők országa lehetünk hamarosan, hogy azért itt egy csomó olyan hagyományos kérdés felmerül, tehát persze be lehet kötni egy OpenAI API-t egy szoftverbe egy pillanat alatt, de azért az, hogy ez egy enterprise szintű rendszer legyen, akkor olyan unalmas kérdésekre kell válaszolni, mint amit megint Livia is említett, precision recall, hogy egyáltalán a kontextus visszakeresésnél mennyire vagyunk precízek, mennyire releváns a kérdés, mennyire releváns a kérdésnek a kontextus, amit megtaláltunk, meg tudjuk azt mondani, hogy az esetek hány százalékában találjuk meg egyáltalán, mert ezeket sem, tehát nem sok esetben olyan adatproblémák vannak, hogy nem olyan könnyű megmondani. Tehát ez a retrieval részénél és a generálásnál is vannak problémák, hogy mennyire releváns a generált válasz az adott kérdésre, és aztán mennyire hű ahhoz, hogy a tényszerűséghez, ez is egy mérőszám, ezeket is érdemes megnézni. És mondanék néhány use case-t, vagy problémát, aminek a megoldásán dolgozunk. Leginkább egyébként azért a legtöbb cégnél ezek még ilyen proof of concept jellegű megoldások. Neveket nem fogok mondani, hogy melyik cégeknél vannak, ezek leginkább magyarországi cégek, még nem akarják feltétlenül ezt közölni. Ezt egy másik szoftverfejlesztő cégnél dolgozunk azon, hogy a nulladik szintű support átkerülhessen AI támogatásra, és tényleg egy olyan csevegési felület legyen biztosítva, ami lehetőséget ad arra, hogy ahogy itt az előző példányban is láttuk, még kaphassanak válaszokat az emberek anélkül, hogy ugye egy konkrét support mérnökhöz vagy supportos kollégához kellene fordulni. Itt ami talán az új benne, és amivel ugye nagyon magas ilyen minőségelvárások voltak, ami belekerül ebbe, hogy a sikeres support issue-kból, abból aztán gyík cikkek lesznek generálva, amik már aztán a későbbi válaszoknál már részei lesznek a megoldásnak, tehát egy ilyen folyamatos visszatanítás történik, mert azért azzal szembesültünk, hogy itt is azért a tanító adatok, hát finoman szólva elég
változó minőségűek, akkor fogalmazunk így. Érdemes és nagyon érdekes volt ilyen szempontból, hogy a magyar nyelvnek a kérdéseit, hogy hogyan lehet akár már a keresésnél figyelembe venni, úgyhogy elég sok ilyen jellegű megoldást bevetettünk. Itt mindenképpen cél volt, és hogy ez egy on-prem rendszer, tehát annak a cégnek a saját videókártyáin fog futni, tehát nem felhőben, illetve hát a saját felhőjükben fog ilyen értelemben futni, úgyhogy ezek is mindenképpen nagyon jó tapasztalatok, és egy csomó magyar nyelvi kihívással lehet ilyenkor szembesülni. Egy másik use case, ez egy zöld energia cég, egészen nagy, itt magyarországi méretekben. Ők arra, az volt az üzleti problémájuk, nem tudom, ki találkozott már olyan szélszessel, aki hajlamos volt így kicsit nagyokat mondani, ugye, és túl ugye overpromise és underdeliver, ugye, amivel aztán küzdünk, és hát ugye ezt szeretnék megelőzni azzal, hogy támogatni ezeket a szélszeseket, hogy valódi módon válaszolják meg az ügyfeleknek a kérdéseit, és ugye elég bonyolult, összetett, hosszú tréning materiálok vannak legalább egy szélszes számára, tehát hogy ők nem akarják azt úgy betűről betűre ismerni, úgyhogy ez egy olyan rendszer, ami ugyanilyen csetes felületet biztosít ehhez, és föl tudják tenni az ügyfélnek a kérdéseit a belső knowledge base-nek a számára. Úgyhogy ez is ilyen reges Retrieval Augmented Generation keresés és LLM kombinációját jelenti a valójában. Egy másik ilyen, ez automotive industry-ban ott a kutatásnak a problematikája, ahol az ott levő ilyen autóipari, minőségügyi, biztonsági szabványok, itt már azt mondom, hogy már mérnöki szemmel is tényleg elég bonyolultak, tehát akár több száz oldalas ilyen nagyon fárasztó bigfa nyelven megfogalmazott PDF-ek, és ezekben kellene ugye eligazodni. Itt is adta magát az ötlet, hogy érdemes ennek a keresését, még ha egyetlen dokumentumról is beszélünk, adott esetben mondjuk egy 1200 oldalas szabványleírás, akkor ezt egy ilyen eszközzel támogassuk. Szintén ilyen kutatás jellegű problémája, ez egy medical technology területén dolgozó kutatócég Magyarországon, ahol az jelentett problémát, szintén nagyon összetett leírása vannak kutatási belső szabályzatok, hogy zajlik. Nyilván, amikor valaki már másfél éve ott dolgozik, akkor ez nem jelent problémát, de amikor egy új kutató érkezik a csapatba, akkor ugye az Eszter, egyébként ő egy konkrét személy a cégnél, ő az, akit állandóan zaklatnak ezek a kutatók mindenféle banális kérdéssel, hogy ezt így kell intézni, hogy van, hogy kell csinálni, és túlterhelődik, úgyhogy akadályozza a szervezetnek a skálázhatóságát, új embereknek a bevonását, és itt is egy ilyen reges rendszer került bevezetésre. De azért pont azért, mert úgyis túl sokat beszélnek az LLM-ekről, inkább egy másik példát hadd mondjak, nem akarok pánikot kelteni a teremben, de nem tudom, hogy ki tudja az, de ez jelenleg így van mindenhol egyébként a világon, vagy a nagyon nagy részében, hogyha egy banki utalást kezdeményezünk, és oda beírunk egy valid bankszámlaszámot, akkor teljesen mindegy, hogy milyen nevet írunk mellé. Ez ki az, aki nem tudom, hogy tudta, de ez így elutaljuk, hogyha azt írjuk oda, hogy kismacska, az ugyanúgy el fogja utalni, és ugye erre sok banki csalás is épül. A jó hír az, hogy ez egy év alatt nagyon rapid módon, vagy másfél, vagy kettő, nem tudom, meg fogják EU-n belül szüntetni, tehát ezeket ellenőrizni kell, és vissza kell jelezni, és ezzel kapcsolatban is van elérhető AI eszköz, ez pont az említett Babel Street bostoni cég, akinek mi rendszerintegrátorai is vagyunk, illetve partnerei, úgyhogy mi is fejlesztünk velük együtt, tehát benn vagyunk a fejlesztési csapatban is 10 fővel, amire nagyon büszke vagyok, mert azért mi Kaposváron működünk, ahogy szoktam mondani, főiskola elvégzése után kalandvágyból visszaköltöztem Kaposvárra, és azért egy mondatban az, hogy Kaposvár, Boston meg Tel Aviv, azért nehéz így belekombinálni, de itt nekünk vannak olyan projektjeink, ahol konkrétan ezekről a helyekről dolgoznak együtt szakemberek, úgyhogy erre én azért így büszke vagyok. És a névkeresésre van egy olyan megoldás, amivel sorolt, ha a neveket, ha nézitek, különböző karakterkészletekkel, akár Cyril vagy kínai karakterkészlettel, és különböző akár becenevekkel, és így tovább lehet nevekről ilyen heurisztikus, fazi módon keresni, nagyon sok AI eszközzel megtámogatva, úgyhogy nagyon remélem, hogy ez Magyarországon is alkalmazva lesz, mondhatom azt, hogy tényleg most a világon elérhető legfejlettebb névkeresési technológia. Mit csinálhatunk? Már 20 perc. Ja, hány perc van? Még van valamennyi? 2 perc.
Hogy lehet készülni? Az adatokkal mindenképpen érdemes foglalkozni. Ugye akár ha nagyobb szervezetnél akár egy CDO-t keresni, aki az adatokkal foglalkozik, egy ilyen, akár egy személyben, vagy egy kisebb szervezet élén. Érdemes összegyűjteni a belső szöveges adatokat, nyilván más adatokat is, csak mi szövegesekkel foglalkozunk, illetve érdemes körülnézni, kicsit ilyen OSINT formában, Open Source Intelligence, hadd rakjam el mindenkinek a fejében, hogy egy csomó adat ott van az interneten, csak nem adatként gondolunk rájuk. Hadd mondjak egy példát, ezt egy magyarországi nagy állásportál, ez körülbelül ki is lehet találni, hogy melyik lehet az, tudja minden nap a mi segítségünkkel, hogy az összes versenytársuknak kik az új ügyfelei. Minden nap tudják, hogyha az előző nap a Tesco elkezdett hirdetni, a Jobline-on ők azt másnap reggel tudják, azért ez nem kell nagy varázslat hozzá, ez egy üzletileg elég értékes adat, de egyébként mindenkinek elérhető, hiszen a Jobline az egy publikus szájt, ott vannak fönn ezek a hirdetések. Illetve még egy gondolat Andrew Ngnek, a Stanford AI professzorának a kurzusából, ami a Generative AI for Everyone Coursera-n elérhető, hogy érdemes az AI bevezetésén gondolkozni. Tehát semmiképpen sem úgy, hogy most van, mit tudom én, 40 ügyfélszolgálatos, és akkor vezessünk be helyettük chatbotot. Sokkal jobb, hogyha ebből úgy gondolkozunk, és hogyha nem azt akarjuk azért, mert mindenki egyébként számomra egy kicsit csalódás módon, mindenki az ügyfélszolgálaton akarja bevezetni az AI-t, pedig én azért azt challenge-elném, hogy szerintem annál értékesebb dolog nem nagyon van, amikor egy vállalati kollega egy ügyféllel beszél, tehát csak így mondom, mert ugye azért abból sok minden jó is kijöhet. Tehát, hogy úgy lehet, hogy először talán egy botot, egy szoftvert bevezetünk ebbe a folyamatba, aki a humánt támogatja, hogy ő gyorsabban megtalálja például a választ, vagy pedig ugye a következő, a harmadik lépésben egy bot eldönti, egy szoftver eldönti, hogy ez vajon emberre tartozó probléma, mert olyan összetett, vagy pedig ezt meg tudjuk válaszolni mondjuk már a meglévő chat adatbázisból, és aztán negyedik lépésből egy-két év múlva mondjuk eljutunk a végéig. És a két gondolattal szeretném befejezni, az egyik egy híres embertől, ugye a Sam Altman, az OpenAI alapítója, mondja egy podcastben, amikor Lex Fridmannel beszélgetett, hogy pár hónapja, hogy nem az a kérdés, hogy hány munkahelyet fog megszüntetni az AI, hanem inkább úgy gondolkozunk erről, és ez sokkal praktikusabb, hogy hány 5-10 perces taskot lehetne automatizálni, és hogy lesznek még hatékonyabbak az emberek abban, amit jelenleg is tesznek. A másik egy sokkal kevésbé híres ember, egy magamtól hadd idézzek ilyen szerénytelen módon. Én úgy mondanám, hogy a mai üzleti környezetben tényleg nem teheti meg egy cégvezető, vagy akár egy mérnökként, aki fejlesztéssel foglalkozik, hogy ne lássunk annyira előre, hogy ez egy olyan terület azért, ami nagyon fejlődik, és nem lehet figyelmen kívül hagyni, hogy olyan hatékonysági nyereségek lehetnek az ilyen üzleti folyamatokban, ahol az ami ilyen nyereségeket tárhat föl. Úgyhogy ehhez kívánok mindenkinek sok sikert a saját cégem belül. Köszönöm szépen!